édesanyánk ünnepe legyen. Nyíló virágok édes illata lengje őt körül, nyíló szívekkel zengő ajkakkal Jézus így örül. Május kertjében letépünk minden illatosságot, az útra nincsük, így üdvözöljük édesanyánkat. Édesanyám, védelmet nyújtunk Sübefalgyaró, Sárkanyibám eltakarja, tanácsol páplát gondos népi, hittel lelkemben oltál szépi. Ha betegség támadja testemet, imádkozva vírus mellette, orvoshoz meg gyógyszert hoz, ápol, megfeledkezz be önmagáról. Figyelmes tekésten így jól a szent ügyére, Krisztus a szóra. Nem fáradj el nyomni a szent boldogságot, időt keresni. Édesanyag, szeretlek téged, hálálom és hívek is a tőled. Sokáig ész, hogy legyen módon, hogy legyen segítek a nap. Most felfelsőt a nap, életesebb a világ, ma én csak egyet kérek, egyet küldök imád. Azt kérem, Úr Jézus, áld meg az anyukámat, amikor nappal és éjjel dolgozik én rám. Küld el őt számára, ha csütjenni látszik, amikor a fia gondtalanul játszik. Kérek szépen élni, sírva látom szemet, s aminek ő örül, benned bízó hívet. Édesanyám, utam nem tihetne soha olyan beszélek, hol anyai szívet fel ne kereshetnek. A szívem nem tudna dobogni oly halkan, hogy a lelked ott ne csüggjön jobban rajtad. Mint tiszta áldást úgy hol gondja rám, és az édesanyám az én drága édesanyám. Este, hogyha fekszek, reggel, hogyha kelek, édesanyám, imádkozni tanítani. Odaön mellé, megfogja a kezed, Jóistenről, Jézusunkról beszélgetek vele. Üdvözítő kérlek, hadd meg sóvalom, áld meg az én édesanyám, áld meg te nevem. Látom, hogy két kezével mennyi mindent megtett, sinogató, láss, szavával, csak örömet szeret.